Igen, így jó, hogy a mínusz a másik oldalt legyen. Ledes villogót lehetett készíteni a Bánki Donát műszaki középiskola standjánál a nyíregyházi pályaválasztási napon. Szabó Ákos Tisza Bezdédről érkezett a rendezvényre. Ő azért ezt a standot választotta, mert ilyen pályára készül. Informatikusra készülök, ezért szeretem az ilyeket, és ilyesmi pályára akarok venni. A Dönts Jól a Jövőd a Tét címet viselő pályaválasztási napot 19. alkalommal szervezte meg a megyei kormányhivatal, hogy a fiatalok első kézből tájékozódhassanak a pályaválasztási lehetőségekről. Ugye nagyon fontos a számunkra az, hogy a megyében élő fiatalok jó döntést tudjanak meghozni. Nyilvánvalóan ez nem csak a fiatalok szempontjából fontos, hanem a megye jövője szempontjából is. Szükség van a megyében szorgos kezekre, szükség van olyan fiatalokra, akik tudnak és szeretnek dolgozni. Ahhoz pedig, hogy ez megvalósulhasson, az kell, hogy minél inkább tájékozottak legyenek abban, hogy milyen szakmákat, milyen iskolákat választhatnak. Amint egy 80 kiállító között nem csak oktatási intézmények képviseltették magukat, hanem munkáltatók is. Úgy gondolom, hogy segíteni kell abban is a fiatalokat, hogy ebben a változó és gyorsan változó világban megismerjék a szakmákat is. Ezért is kértünk meg több megyei foglalkoztatót, hogy jelenjen meg a kiállításon, hogy a fiatalok egy-egy munkahelyen is megismerkedhessenek, és amikor meghozzák ezt a nagyon fontos döntést, akkor egy átfogó képük legyen a lehetőségekről, nem csak a szakmáról, hanem később az elhelyezkedési lehetőségekről is. A kiállító iskolák, a munkafolyamatok gyakorlati bemutatása, a munkaeszközök megismertetése, kipróbálása révén igyekeztek tájékoztatni a látogatókat az egyes szakmák, különös tekintettel a hiány szakmák főbb jellemzőiről, valamint az elsajátításukhoz szükséges készségekről, képességekről. Sokat beszélünk a népesség megtartó képességről, és hát azt hiszem, hogy itt most érdemes megfordítani is, hiszen képesség megtartó népességre is nagyon szükség van, és pont ez a pályaválasztási kiállítás is ebben segít, hogy bemutatkozhatnak a szakképzőintézmények, iskolák, és eljöhetnek azok, akik érintettek lesznek majd a jövő nagy döntéseinek meghozatalában, és azért mondom ezt többes számban, bár ugye magának a rendezvénynek a címe az, hogy dönts jól jövődetét. Ez nagyon igaz, de itt valóban most már nem egy döntést kell meghozni, hanem több döntést egymás után, hiszen egyrészt a világ is nagyon gyorsan változik, folyamatosan alkalmazkodni, és ezért nagyon fontos az, amivel kezdtem, hogy a képességek fejlesztésére kell a legnagyobb hangsúlyt fektetni. A megfelelő képességek fejlesztése pedig nem csak a mostani, hanem a jövő szakmáinak szempontjából is fontos. Mi is előre gondolkodunk, és tudjuk azt, hogy a ma óvodás vagy általános iskolás gyerek gyakorlatilag nem is ismeri, de mi sem ismerjük, hogy milyen szakmát fog tanulni. Megpróbáljuk az alapkompetenciákat, a digitális kompetenciákat fejleszteni. Már úgy, hogy nagyon sok olyan rendezvényt szervezünk, amely óvodásoknak, általános iskoláknak szól. Ilyen például a Tirpák Matiné, ahol meghívtuk a város óvodásait, és ott kipróbálhattak egy-egy szakmát játékosan. Gurbáni Pap Mári azt is elmondta, egy digitális közösségi alkotóműhelyet is létrehoztak, amely október második felétől nem csak a szakképzési centrum tanulói és tanárai, hanem bárki számára elérhető lesz. Az alkotóműhelyben digitálisan lehet megismerkedni a varrógéptől a 3D nyomtatóig a különböző szakmák eszközeivel.